Óbecsén 15. éve szervezik meg a virágpiacot, amely az idén is nagy érdeklődést keltett a polgárok körében. Olyan jó esik így kint lenni. Hát majd eztán eldől, hogy mit vásárolok. Kicsikét hiányzott ez, hogy az emberekkel kint legyünk. Meg szép a felhozata. Nagyon szép a virágpiac, minden olyan szépen meg van szervezve. Áttekinthető, tele virága, úgy látom érdeklődők is vannak. Úgyhogy meg vagyok elégedve, de el fogok még jönni. Még nem tudom itt hagyni, még egy párszor átni fogom nézni. Nagyon-nagyon sokan vagyunk az idén a virágpiacon, nagy választék is van. Nálunk van többféle virág, szóval elsősorban szezonális virág, vannak mellette zöld, örökzöldek, amik több évesek, és vannak szobanövények is. Igény szerint mindenkinek van valami megtalálható. Az árak azok nagyjából ugyanazok, mint eddig voltak, egy picivel lehet magasabbak, némelyik növénynek viszont picit kisebbek az árak. A kétnapos rendezvény keretében a virágok mellett kézműves termékeket és gasztronómiai finomságokat is vásárolhattak a látogatók. Idén egy kisebb jubileumot is ünneplünk, hiszen ez a 15. virágpiacunk. Nagyon örülünk neki, hogy a világjárvány alatt is sikerült megmaradnunk, és nem szűnt meg a rendezvény. Idén 100 kiállító jött el, köztük 20-an most vannak itt először. A délutáni órákban a legkisebbek számára kézműves műhely munkákat is szerveztek, amelyek keretében origami hajtogatást és papírfigurák készítését próbálhatták ki a gyerekek.